A heel work tanításának első szakasza, amikor a kutyát hozzászoktatjuk ahhoz a mozgáshoz, amit később majd elvárunk tőle szabadon követésben. Itt még nem kérünk tőle zárt elhelyezkedést, azaz tapadást a lábunkhoz, irányt váltanunk sem kell, csak egyenes vonalon kihozzuk belőle a szép és egyenletes menetelést. Ehhez a következőkre kell odafigyelnünk. Először is legyen előttünk tágas tér, hogy a kutyát a környezete ne korlátozza a mozgásban. Emeljük a jutalomfalatos kezünket olyan magasra, hogy a mellső lábaival a talajt keresve emelkedjen, így szép, akciós mozgást rögzíthetünk a klikkerrel. A tempónk legyen annyira gyors, hogy a kutya is lendületesen mozogjon, és lelkesítsük őt, akár hanggal is. A tökéletes pillanatot elkapva klikkeljünk, majd álljunk is meg, úgy jutalmazzuk. Így a kutya jól érzékeli azt a pillanatot, amikor klikkeltünk, és új lendülettel folytathatjuk a gyakorlást. A kezdeti, nagyon rövid szakaszokat nyújtsuk a később érkező klikkerrel, ha már meg tud tenni pár métert a kívánt mozgásban. Természetesen igyekezzünk mindig a legjobb pillanatban klikkelni. Addig gyakoroljunk egyenes vonalon, míg a kutya már tartósan, szinte magától hozza ezt a mozgást.